Van egy nyelv, amit mindannyian ismerünk, még ha el is felejtettük. Az érintés nyelve. Ez shiatsu. Ez olyan nyelv, ami nem csak megérint, hanem mélyen kapcsolódik. Figyel, jelen van, és meghív arra, hogy te is jelen legyél. Önmagaddal, egy másik emberrel, az élettel. Ez a shiatsu. Egy japán eredetű érintésterápia, amely finoman, de mélyen hat. Látszólag a kezekkel dolgozik, de valójában a figyelemmel. Ez a figyelem teremti azt a belső teret, ahol valódi változás történhet. Egy ilyen térben a test biztonságban érzi magát. A légzés lelassul, az idegrendszer újra hangolódik, és elindul egy folyamat. Gyógyító, megengedő, emberi. A shiatsu tanulása nem csak technikák elsajátítása. Ez egy út. Testi tapasztalás, önismeret, jelenlét. Megtanulod, hogyan legyél úgy jelen a másikkal, hogy közben te is kapcsolódsz. Nem csak adsz, hanem érkezel is. A tónusban egy shiatsu tanfolyam olyan közeg, ahol az érintés valódi párbeszéddé válik. Nem csak szakmai tudást adunk, hanem teret belső növekedéshez, emberi minőséghez, és egy olyan érintéshez, ami összeköt, élő marad. Akár segítőként dolgozol, akár most keresed az utad, itt elindulhatsz. Megtanulhatod, hogyan tud az érintés egyszerre finom és erőteljes lenni, és hogyan lehet eszközből jelenlétté. Tónus shiatsu. Érintés, ami mélyre megy. Lépj be ebbe a térbe, test bölcsességéhez, a kapcsolódás valódi minőségéhez. Tónus. Ott, ahol az érintés életre kell. Aktuális tanfolyami információk a leírásban.